Nehéz volt itt a lefújás pillanata után pár percre az öltözőben, de hülyen tükrözi az, amit az öltözőben belépve láttam. Én azt gondolom, hogy teljesen jogosan nyerte meg ezt a mai meccset a Fradi. Még akkor is, hogyha több olyan szituáció és több olyan játékrész volt a 60 perc alatt, amikor úgy gondolhatta már a kedves kilátogató közönség, hogy már meg van nyerve ez a meccs, hiszen elhúztunk 8-2-re. Onnan ugye a féldőbe felállt a Fradi, a másik féldőbe összpontosítottunk azokra a hibákra, amik az első féldőben jellemezték a csapatot, de olyannyira nem sikerült ez, hogy gyakorlatilag a saját fegyverünkkel vert meg bennünket a Fradi. Nagyon sok technikai hibát vétettünk, nagyon sok rossz döntést hoztunk a végső szituációkban. Egy jó napot kifogó kapus, és én azt gondolom, hogy megint egy-két ember volt csak, aki szívvel, lélekkel odatette magát. Ezt így nem lehet. Természetesen senki nem boldog ettől. Több olyan mérkőzésünk volt itt az ősz folyamán, itt a novemberi hónaptól kezdve, amit be kellett volna húzni, és be is volt kalkulálva. Nyilván itt féltávnál nem dőlt még el semmi, céljaink továbbra is ugyanazok, hiszen szeretnénk a tavalyi eredményt megismételni. Jól kezdtük a bajnokságot a hazai első fordulóban elvesztett 2 ponttal is beleértve, hiszen a Balmazújváros ellen ha szabad ezt mondani, egy vállalható vereséget szenvedtünk, 2 góllal ugye alul maradtunk, utána viszont sorozatban 6 meccset hoztunk, és valami megváltozott ott az egri mérkőzés után, hiszen történetünk legsúlyosabb vereségét szenvedtünk, és gyakorlatilag onnantól kezdődött a rossz szériánk. Azt már nem mondom, hogy ennek a hatása, mert ezen már itt azért félig profi sportolók vannak, már túl kellett volna lépnünk ezen. Ami egész ősszel jellemzett a társaságot, hogy nem tudtunk megfelelő létszámban és megfelelő edzőszámban felkészülni. Sajnos, amiben nem csak a betegségek, sérülések befolyásolták ezt, mint ahogy normál esetben, hanem sok minden más olyan összetevője van, ami miatt ez így van. Nyilván itt a télen át kell gondolni itt a múltat is most már, így fogalmazzak, hiszen ugye mi már lejátszottuk az utolsó fordulóból előhozott Eger mérkőzésünket, aztán január 6-án kezdjük a felkészülést, és hát bízunk benne, hogy egy jobb tavasz vár elénk. Köszönjük szépen a gratulációt, borzasztóan nehéz körülmények között indultunk neki ennek a meccsnek. Már az indulásnál akadtak problémák, betegség, illetve mai napon szerzett sérülés, egy munkahelyi sérülés miatt a másik beállósunk nem tudott eljönni. Tehát nagyon rossz előjelekkel érkeztünk a meccsre, rosszul kezdtük a meccset, nagyon rosszul kezdtük, és utána rátaláltunk valahogy a saját sebességünkre. Nagyon sokat tudunk futni, és hogyha abba hibázunk, akkor általában vereség a vége. Ma a sok futásból nagyon sok gólt tudtunk lőni, és talán ez okozta azt, hogy sikerült nyerni egy nagyon jó csapat otthonába. Nagyon komoly pozitívumnak tartom azt, hogy egy héten belül a 3. meccsünket játsszuk, és még így is tudtunk futni. Megpróbáltam komoly szinten forgatni a csapatot védekezésbe, támadásba is. Szerencsére mindenki hozzá tudott tenni a játékhoz, és ez nagyon komoly fegyvertény volt, illetve még az, hogy kétszer is komolynak tűnő hátrányból sikerült felállni, tehát az első félidőben ha jól emlékszem, 8-2-es hátrányról, illetve a második félidőben egy 25-20-as hátrányról sikerült visszahozni a reményeket, visszajönnünk a meccsbe, és a végén természetesen egy kis szerencsével jó kapus teljesítménye sikerült nyerni.